Sziasztok, srácok! Ahogy láthattátok, vagy aki látta, az lehet, hogy tudja, de én már próbálkoztam mindennel. Itt van, próbálkoztam mindennel. Nem sikerül. Nem tudom, mit csináljak, nem sikerül az iPhone. Emiatt most nagyon rosszul érzem magam. A szüleim kicsit dühösek voltak, mert ezt az iPhone-t valójában én vettem a zseppénzemből, és nagyon sajnálom. Sajnálom ezt az iPhone-t. Ja, igen, a képernyőt is én törtem be. És hát, no. Nem tudom, mit csináljak. Ennyit ad ki. Nézzétek. Ennyi. Ennyi kiadja, most tölti. Nem tudom, a számítógépen miért nem tölti, de mindegy. Hát. Sziasztok, srácok! Ja, és ne feledjétek, hogy én holnap megyek holnap Szalkára, jön velem a öcsém meg anya, és akkor meg fogjuk kóstolni a grimasseket. Ne maradjatok le, mert én meg fogom kóstolni a grimasseket. Na, sziasztok!